Köszöntöm Önöket, ez az Építő kézilabda magazin, a Telekom Veszprém magazin műsora. A hetedik évad első adásában a következőket láthatják. Orvosi vizsgálattal és állapotfelméréssel indult a szezon. A csapatkapitány és a sportigazgató is megházasodott a nyáron. Jó hangulatban telt az első edzés az új játékosokkal. A szokásoknak megfelelően egy közös ebéddel indította az idényt az Építők. Momir Ilics ismertette a felkészülés menetrendjét, illetve a héten edzőtáborba vonult a Telekom Veszprém. Mindenek előtt azonban felhívnánk a figyelmet arra, hogy tartalmában és küllemében is megújult a magazinunk, ahogy azt nyilván már a műsor főcímét látva és hallgatva észrevették. Még több kulisszatitkot, érdekességet mutatunk be a játékosokról, és sok új rovattal, háttérinformációval jelentkezünk. Az átalakulás részeként pedig az Építők magazin a nem latin betűt használó játékosok nevének írásmódjában is áttér a magyar átírási szabályokról a klub által nemzetközileg használt angol nyelvű átírásra épülő alakokra. Így lesz a klub egyiptomi orosz és fehér orosz kézilabdázói közül Yehia Ederából Yehia Eldera, vagy Szergej Koszorotovból angolos Szergej Koszorotov. Mindez azért, hogy minden felületen ugyanazt a formát használjuk a Telekom Veszprém kommunikációjában. Egy fecske nem csinál nyarat, de ezúttal Rodrigo Corrales nem az egyetlen, csak az első fecske volt, aki a játékosok közül hivatalosan is elkezdte a 2023-2024-es szezont, méghozzá az első próbával. Ez a szokásos egészségügyi állapotfelmérés volt. Az egész nyári szünet egy szempillantás alatt eltelt, és már megint itt vagyunk Veszprémben, de nagyon boldog vagyok, hogy ismét elkezdhetünk egy izgalmas szezont. Most jön rengeteg teszt, rengeteg futás, meg fizikai állapotfelmérés, de ezek nyilván kellenek a jövőre nézve, a kezdés pedig szokás szerint itt van Sidó doktornál. Aki elmondta, hogy az infraszkenneres test átvilágítástól az egyszerű vérnyomásmérésig mindent elvégeznek. A cél nem a játékosok összehasonlítása, hanem az egyén felmérése. Őket mindig ahhoz a saját korcsoportjukhoz szoktuk hasonlítani, illetve a sportákhoz, mert ezeket a felméréseket próbáljuk mindig sporták specifikusan kialakítani, valamint még az sem mindegy, hogy valaki, mondjuk ha veszem a kézilabdát, egy beállósnak nem úgy kell teljesíteni, illetve az elért paramétereket nem úgy kell értékelni, mint egy kapusnak, vagy egy irányítónak, vagy netán egy szélsőnek. Amíg a Corrales Remili Maé Fabregas 4-es az orvosnál brillírozott, addig néhány kilométerrel arrébb a Noszlopi csarnokban a Sredjan Zirojevic Kőrösi Péter túl üstölte a többieket. Az első állomáson egy erőplatós mérést csináltunk, különböző ugrásokat mértünk, amiből egyrészt különböző adatokat tudunk majd leszűrni arra vonatkozóan, hogy az egyes játékosok milyen fizikai egyéb fejlesztést igényelnek. A kollégám Sztrudzsán, ő pedig Zebrisen végzett nyomáseloszlás mérés, különböző pozíciókban nézte a testre ható különböző erőbehatásokat és azt, hogy hogyan oszlik el a terhelés a testen belül. Az utolsó állomáson pedig jól megkergették a srácokat. 30 másodperc futás, 15 másodperc pihenő, fél kilométeres sebességnövekedéssel. Nem meglepő módon a végére Vajlupau és Marvucs maradt talpon, akik ekkor már több mint 23 km per órával repesztettek. I think good. Szerintem rendben volt a dolog. A doktor azt mondta, az eredményeim jók voltak, sőt, az állítása szerint én lettem a nap bajnoka ebben a felmérésben. Nagyon boldog vagyok, készen állok a felkészülési időszakra, és most már csak előre tekintek. Az első edzésre és arra, hogy találkozzam a többiekkel. Fabregasnak erre csak néhány órát kellett várnia, mert délután a csapat már a Noszlopi csarnokban találkozott a szezon első edzésén.
Az első edzés előtt egy kicsit tekintsünk vissza a nyára, amely két a Telekom Veszprém kötelékével hosszú ideje tartozó ember számára is örökre emlékezetes magánéleti pillanatot hozott. A barcelonai leánykérés után alig több mint 6 hónappal összeházasodott a Telekom Veszprém sportigazgatója, Nagy László és Sónyák Szilvia. A júniusi polgári esküvő után júliusban templomi esküvőt és a Mándoki Forgácskastélyban egy hatalmas lagzit tartottak. Szerettünk volna nyári esküvőt, úgyhogy ez megvalósult, viszont ez az időpont megkötött volt, hiszen a Forgácskastélyban csak ez az egyetlen egy szombat állt rendelkezésre, illetve ez a hosszú hétvége, úgyhogy kizárásos alapon nekiszaladtunk ennek a hétvégének, azon nova a legjobb döntést hoztuk. ...140 fős magyarokból és külföldiekből álló vendégsereg vett részt az eseményen. Természetesen a Telekom Veszprémnek a vezetősége meg volt hívva, ők nagyjából eleget is tettek ennek a meghívásnak, úgyhogy szívből örülök, hogy ők részesei tudtak lenni. A edzők is természetesen meg voltak hívva, viszont ugye játékosoknál ez nem mondható el. Tudtuk, hogy nagyon elfoglalt nyarat élnek, és emiatt is szelektáltunk. Ellenben volt csapattársak, akik nem csak csapattársaim voltak, hanem nagyon jó barátság is alakult köztünk. Klubkötődés is van hozzá, hiszen Fazekas Nándor azért részese volt az esküvőnek, Szőlősi Szabiék a feleségével, a Szanival együtt szintén, úgyhogy Barcelonából is érkeztek, volt csapattársak, úgyhogy igyekeztünk megadni ennek a módját. Nagy Lászlóval szinte egy időben nősült Svédországban a 10. veszprémi szezonját kezdő András Nilsson is, aki sok-sok év után vette el gyermekei anyját 150 ember jelenlétében. Azt gondoltuk, jó ötlet, ha most összeházasodunk. Az egész nyarunk szabad a csapattársaimnak is. Nincs se olimpia, se bajnokság, így minden barátunkat meg tudjuk hívni. Amúgy meg itt volt az ideje már. 7-8 srác volt ott a csapatból és sok kézilabdás Európa más országaiból. Csodaszép nap volt. A szertartás után választhatsz, hogy hagyományos esküvőt tartasz vacsorával és egyebekkel. A miénken is volt vacsora, de mi inkább partit rendeztünk, és nyomtuk a bulit teljes erőből. A legfontosabb, hogy hogyan leszünk képesek csapattá válni, mert ha csapatként erősek és egységesek vagyunk, akkor fantasztikus szezonunk lesz. Ezzel a gondolattal nyitotta meg Momir Ilics vezetőedző a Telekom Veszprém első edzését a 2023-2024-es szezonban, ahol mindenkinek újra fel kellett venni a fonalat. Inkább csak a labdához kell újra szoktatni őket. Fizikailag a srácok dolgoznak, tehát van programjuk, meg mindegyikük profi sporttól, tehát karban tartják magukat. Én nem gondolom, hogy olyan nagy probléma az, hogy újra el kell kezdeni futni, vagy kondizni. Megpróbálunk mindent természetesen a labdával csinálni, hogy a labdának az éjsége, meg az érzéke jöjjön vissza. Persze ehhez azért nem kellett sok időnek eltelnie, de ez annak is köszönhető, hogy az erőnléti edző mindenkinek kiosztotta az elvégzendő feladatot a nyári szünetre. Igazán boldogok vagyunk, hiszen a mai teszt eredmények lenyűgözőek. Összevetve az előző szezon kezdetén mért adatokkal, nagyon sokat fejlődtek a fiúk, emiatt nagyon elégedett vagyok. Most pedig mindenkin azt látom, hogy lelkes és készen áll arra, hogy nekikezdjünk az előszezonnak. A lelkesedés nem is meglepő, a srácok már nagyon várták a szezon kezdetet. Előjött az érzés, hogy bemegyek, edzek egy jót, hiányoznak azok a kapcsolatok, amik az öltözőben megvannak, a mérkőzések, a szurkolók, szóval igazából nagyon hiányzott nekem ez az elmúlt két hétben ez a dolog, szóval már várom azt is, hogy meccseket játszani. A csapatban viszont akadt 7 olyan játékos, akiknek az első edzése még szinte minden új volt. Ilyen volt például a nyáron távozó Cupara helyére igazolt Ignacio Biosca, és a klubhoz felnőttként visszatérő Nagy Benedek helyzete is, valamint közéjük tartozott Hugo Deska is. First Iris Delot,
Először is pihentem egy nagyot a családommal, aztán pedig elkezdtem felkészíteni magam, hogy jó formában érkezzek meg ide Veszprémbe. Ez most még elég különleges dolog, hiszen itt minden teljesen új a számomra, és persze egy kicsit bonyolult is még, de a klub nagyon sokat segít. Aki nem látta, talán el sem hiszi, de tényleg mindenkinek fülig ért a szája az első edzésen. Ez a vidámság pedig nagyon fontos lesz a csapat kohézió szempontjából, amelyet Momir Ilić is kihangsúlyozott a tréning kezdetén. Mintha csak tegnap lett volna, tartja az örökérvényű mondás, pedig tényleg mintha csak tegnap lett volna, amikor június 10-én a Betekincs Hotelben gyülekezett a csapat. Akkor zárt, most pedig szinte egy szempillantással később, egy újabb közös ebéddel már hivatalosan is szezont nyitott a csapat. A klub vezérigazgatója rövid, de annál velősebb gondolatokkal köszöntötte a jelenlévőket, ezek pedig a szezon fő céljai voltak. Nem lehet más célunk, csak a 23-as, 24-es bajnokságban az összes lehetséges címet begyűjteni. Nyilván magyar kupagyőztesnek kell lennünk, és a magyar bajnoknak. Az egyikben 31-szer kell ezt megtennünk, a másikben pedig 28-szor. Nagy László sportigazgató az új játékosokat köszöntötte. Akiket leigazoltunk idén, értük, sorba álltak top kategóriás klubok is, úgyhogy azt gondolom, hogy tényleg nagyon jó játékos állománnyal rendelkezünk, és mint hangsúlyoztam, csapatot kell majd formálni, ez lesz a legnagyobb kihívás, és bízunk benne, hogy minél messzebbre elérünk. A Veszprémnek van egy sajátos vallása, ez a kézilabda, és ennek a vallásnak a temploma a Veszprém Arena. Idézte felszólalásában Szabó János elnök egy egykori EHF kommentátor szavait. A templomot a szurkolók töltik meg, akik nagyon sokat jelentenek a csapatnak. És ez az, amit a játékosoknak is talán érdemes megérteni, mert ha ezt megértik és ugyanazt a motivációt a pályára viszik, sportban van olyan, hogy nem sikerül minden eredményt elérni, de ha ez ott van a pályán, ezt mindenki látja, akkor ez kialakul egy olyan közösség, ami nem csak a klubról, nem csak a játékosokról, hanem a szurkolókkal együtt kialakul egy olyan közösség, amit mindig is szeretnénk, hogy megvalósuljon, és hogy ez így is volt az elmúlt 45 évben, így a következő években is. Ez még mindig a Bajnokok Ligája trófea, amely az új szezonban is ott lebeg a csapat szem előtt. A hivatalos nyitó ebédet kihasználva megkértük Momir Ilić vezetőedzőt, vázolja fel, hogyan alakul a felkészülés a csapat számára, és mit vár az építőktől a versenysorozatokban. 18 játékosunk, köztük három kapus van a keretünkben. Úgy vélem, hogy ennyi elegendő a szezonra. Ne feledjük, hogy hosszú az idény. Minden játékosnak meg kell értenie, hogy eljön az ő ideje is. Mert ahogy az előző szezonban láttuk, egy csomó minden változhat, és akkor mindenki hasznos lehet a csapat számára. Ez az, amit most is elmondtam a játékosaimnak. Tesztekkel és fizikai felmérésekkel kezdtük a szezont, az orvosok és az erőnléti edzők mérték fel a csapattagokat, de természetesen azonnal elkezdtük a kézilabdát is, hiszen nagyon hosszú időn keresztül egyáltalán nem kézilabdáztak a játékosok. Ilyenkor egy kicsit több idő kell, hogy újra alkalmazkodjanak, hogy felvegyik a ritmust. Éppen ezért 9 napot töltünk edzőtáborban Telkiben, ahol egy jó edzőmeccsel zárunk majd. Számíthatunk rá, hogy elnehezülnek a lábak és fáradt lesz mindenki, de ez normális. A játékosok többi kevésbé már azt kívánják, hogy kezdődjön a szezon. Már a bajnokságban is nehezebb dolga lesz az építőknek a vezetőedző szerint. A Tatabánya, a Fradi, a Csurgó vagy a Balatonfüred is kemény ellenfél lesz, de Momir Ilić nem becsül le a Szegedet sem, amely szerinte azáltal nem lett gyengébb, hogy edzőt cserélt.
these teams like Montpellier, like Magdeburg, I think that Magdeburg... Ezekkel az ellenfelekkel, mint a Montpellier vagy a Magdeburg, kemény lesz a BL is. A Magdeburg talán még erősebb, mint tavaly. Aztán ott van a Barcelona, amely most ugye nem BL győztes, illetve az edzőcserélő Porto, a fiatalokból álló Celje. Ezek mind jó csapatok, így rengeteg jó meccsünk lesz. Azt hiszem, más lesz ez a szezon, mint a korábbi, de a szurkolók számára rendkívül érdekes lesz. A fő célom, amiről kérdeztél, az az, hogy a játékosaim átvegyék az ötleteimet, és úgy játszanak, ahogyan elképzeltem. Sok terünk van, hogy fejlődjünk, hogy gyakoroljuk ezeket a dolgokat, de meg tudjuk csinálni. A tesztekből, az adatokból, a tapasztalatokból az jött ki, hogy egészen más játékosaink vannak. És hogy ismételjem a már korábban elmondottakat, mindebből kell egy jó egészet, egy kiváló csapatot gyúrnom a Telekom Veszprém számára. Ki a magyar labdarúgás központjaként ismert, de a veszprémi játékosok számára sem ismeretlen a környezet, hiszen tavaly is a Budapesthez közeli település minden igényt kielégítő komplexumában edzőtáborozott a csapat. Igaz, azóta 7 új játékos is csatlakozott a kerethez. Tökéletes körülmények vannak, minden a rendelkezésünkre áll, és nyugalomban vagyunk, úgyhogy ez a legfontosabb, hogy mindenki arra tud koncentrálni, hogy most az új dolgokat, a taktikai feladatokat, a csapatépítést azt itt tökéletesen meg lehet oldani. Itt van lehetőség az összeszokásra, hiszen a játékosok idejét leginkább az edzések teszik ki. Valójában itt nem sok opciónk van. Az edzőközpontban minden tökéletes, de a komplexum környékén nem sok dolog van. De most az a lényeg, hogy több időt töltsünk együtt. Amikor van egy kis szabadidőnk, akkor a csapattársakkal legyünk. Így egyre inkább összeérünk. Úgyhogy összességében azt mondhatom, hogy egy remek helyen vagyunk a csapatépítéshez. A munka mellett azért kicsit a pihenésre is jut idő. Ilyenkor zenehallgatás és filmnézés is szerepel a játékosok programjában. A sorozatokból mindig azt nézem éppen, ami a legfrissebb. Most a Witcher-t, azaz a vajákot nézem, amikor van egy kis időm, leginkább esténként, de az egyik kedvencem a Trónok harca, azonban azt már befejezték. Filmeket kevésbé szoktam nézni, sokkal inkább a sorozatokat követem. A nyár sem munkanélkül telt el a játékosok számára. Majdnem minden nap sportoltam valamit a szülővárosomban a nyáron. Futógyakorlatok mellett volt kondi is, most pedig már itt vagyunk, és tudjuk, hogy az előszezonban elvégzett munka mindennek az alapja. A konditeremben egyéni és csoportos feladatokat is végzünk, Sridzsánnal és Péterrel. Kemények az edzések, de türelmesnek kell lennünk, és keményen kell dolgoznunk az első meccsünkig. Gulyás Péternek már nem kell elvégeznie az alapozást, de így sem unatkoznak a szakmai stábbal. Elmúltak azok az évek, igen, amikor még mi is izzadtunk bele. Nyilvánból már más szegmensből közelítem meg ezt az egészet, meg mindannyian, hiszen nekünk már nem csak saját magunkra kell fókuszálni, mint annak idején játékosként, hanem 18 embert kell egy irányba terelni, ami sokkal összetettebb és másabb feladat. Nem mondom, hogy nehezebb, de sokkal másabb. Nyilván a mi csillagunk ebből a szempontból már leáldozott, tehát nekünk már nem kell azon gondolkodni, hogy leszünk jó formában. Az előszezonban természetesen még sokkal inkább a fizikális felkészítésen van a hangsúly, de azért már a labda is előkerül az edzéseken.
Gyakorlatilag az elejétől fogva belelendültünk a munkába, és azokat a dolgokat, hogy a labdával történő taktika, azokat az első perctől próbáljuk beintegrálni a munkánkba. A játékosok nagyon jó állapotba tértek vissza a nyári pihenőről, vagy illetve az ő saját felkészülésükről, úgyhogy így sokkal többet tudunk labdázni, és azon a taktikai dolgokon összecsiszolni a játékoknak az ütemét, a tudását, a figuráknak a megismerését. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezzel egy kicsit előrébb vagyunk, mint tavaly ebben az időszakban voltunk. Az első felkészülési mérkőzését még zárt kapuk mögött augusztus 8-án játssza a Veszprém Telkiben a Tatabánya ellen. Műsorunk végén megnézhetik a hét legszebb jeleneteit a telki edzőtáborból. Elsőként következzen a hét legnagyobb vetődése. Ennyi volt már az Építők kézilabda magazin. A következő epizóddal két hét múlva várjuk Önöket. Viszontlátásra!